Egyesült Államokban Mitt Romney kettős győzelmét hozta a republikánus elnökjelölt aspiránsok újabb megmérettetése Arizonában és Michiganben. A volt Massachusetts-i kormányzó szimbolikus győzelmet aratott szülőállamában Michiganben, Arizonában pedig fölényesen nyert a legfőbb vetélytársával, előlépett Rick Santorum előtt. A republikánus párt konzervatív szárnyához tartozó volt pennsylvániai szenátor hosszú küzdelmet ígért. Elemzők szerint az egész elhúzódó republikánus belharc az újabb ciklusra készülő Barack Obama elnök esélyeit növelné a novemberi elnök választásokon. And we're gonna let this guy do it. Izzadságszagú győzelmet aratott Mitt Romney Michiganben, ahol a republikánus politikus született és gyerekkorát töltötte. Ráadásul édesapja egykor kormányzó volt. Így a vereség hatalmas csapást jelentett volna az elnökjelölt aspiránsnak. A szavazatok 41%-ának megszerzése azonban a fölényes arizonai győzelemmel együtt megerősítette éllovasi szerepét a versenyben. Köszönöm, Arizona! Hatalmas győzelmet arattunk Arizonában, és köszönet Michigannek is, főleg mivel még egy héttel ezelőtt is a szakértők és a felmérések leírtak bennünket, mondta Romney. A szemmel láthatóan megkönnyebbült, mérsékeltnek számító politikus több munkahelyet, kevesebb államadósságot és kisebb kormányzatot ígért győzelmi beszédében. Rick Santorum, aki mindössze 3%-kal maradt le Romney mögött Michiganben, hosszú küzdelmet ígért. Egy hónappal ezelőtt még azt sem tudták, hogy kik vagyunk. Mostanra megismertek. Megvetettük a lábunkat egyik ellenfelem hátsó udvarában, pedig mindenki azt mondta, Michiganben nincs is esélyed. Értékelte a szereplését Santorum, aki mostanra elérte, hogy őt tekintik Romney fő konzervatív riválisának. Romney a republikánus jelöltállítási küzdelem eltérítésével vádolta meg Santorumot, aki a michigani demokratákat is mozgósította. A felmérések szerint a michigani szavazók 10%-a valóban demokrata szimpatizáns volt. A küzdelem másik két résztvevője, Newt Gingrich és Ron Paul esélytelensége miatt nem is fordított különösebb figyelmet a két államra. Így nem csoda, hogy Arizonában és Michiganben is messze leszakadtak. Barack Obama az amerikai autógyártás fellegvárában, Michiganben tartott előválasztás napján emlékeztetett arra, hogy a pénzügyi válság idején történt állami beavatkozás nélkül ma nem lenne sem Chrysler, sem General Motors. Romney és Santorum viszont annak idején ellenezte az amerikai autóipar megmentésére fordított állami mentőcsomagot. A felmérések szerint egyébként a befektetők egyre inkább a hivatalban lévő elnök újraválasztására számítanak. Barack Obamának kedveznek a vártnál jobbnak bizonyult makroadatok, elsősorban a munkanélküliség csökkenése. A republikánusoknak viszont nem tesz jót az elhúzódó belharc. Az azonban Obama ellenszól, hogy sokan arra számítanak, nem ad a vállalkozásoknak kedvező válaszokat a költségvetési hiányra és az államadósság növekedésére. A republikánus elnökjelölt aspiránsok legközelebb szombaton Washington államban csapnak össze, majd március 6-án a Superkedden egyszerre 10 államban voksolnak majd arról, hogy ki legyen a hivatalos elnökjelölt. Ezen az óriás megmérettetésen az augusztusi országos konvenció összesen 419 delegátusáról döntenek.